A mesterséges intelligencia világa egyre kevésbé tűnik elérhetetlennek azok számára is, akik nem tudnak programozni. A Google legújabb fejlesztése az Opal egy olyan eszköz, ami teljesen új szintre emeli az AI appok készítését. Ami eddig kizárólag fejlesztők és mérnökök terepe volt, az most már bárki számára nyitottá válik. És tényleg bárki számára. Nem kell hozzá kód, nem kell Python vagy JavaScript ismeret, és nem kell napokat tölteni egyetlen sor megértésével. Az Opal lényege ugyanis pont az, hogy természetes nyelven kommunikálhatunk vele, akár csak egy beszélgetés során. Ez azt jelenti, hogy leírjuk, mit szeretnénk, és a rendszer az alapján összerak egy működő AI alkalmazást. Például, ha azt mondjuk, hogy szeretnénk egy olyan eszközt, ami segít kiválogatni a legjobb híreket egy adott témában, az Opal képes ezt önállóan megvalósítani. Ráadásul nem csak azt érti meg, amit leírunk neki, hanem kontextusban gondolkodik, és saját magától javaslatokat is tesz, hogyan lehetne még jobb az alkalmazás. A háttérben természetesen komoly technológia dolgozik. A Google saját LLM modelljeit használja, és az egész rendszer úgy van felépítve, hogy bárki számára átlátható és egyszerű maradjon. Az Opal működése moduláris, vagyis kisebb, jól meghatározott részekből áll, amiket könnyen kombinálhatunk. Ez lehetővé teszi, hogy akár teljesen különböző feladatokra is gyorsan létrehozzunk AI eszközöket. Legyen szó szövegelemzésről, chatbot készítésről, vagy éppen adatfeldolgozásról. Ami különösen figyelemre méltó, hogy a rendszer nem csak egyszerű promptokkal dolgozik, hanem képes logikailag összekapcsolni a különböző komponenseket. Így nem pusztán egy AI válaszológépet kapunk, hanem egy olyan alkalmazást, ami összetett problémákra is képes megoldást adni, és mindezt úgy, hogy közben egyetlen sort sem kell kódolnunk. Ez nem csak a fejlesztők számára jelent előrelépést, az oktatásban, az üzleti életben, vagy akár egyéni projekteknél is új lehetőségeket nyit. Gondoljunk csak bele, mennyi ötlet születik nap mint nap, amit azért nem valósítanak meg, mert hiányzik hozzá a technikai tudás. Az Opal ezt a falat bontja le. Persze a rendszer még új, folyamatosan fejlődik, és jelenleg csak a fejlesztői környezetben érhető el, de a Google célja egyértelmű, elérhetővé tenni az AI-t mindenki számára. Nem csak azoknak, akik számítógép előtt nőttek fel, hanem azoknak is, akik most ismerkednek a lehetőségekkel. Ha tetszett ez a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, és írd meg kommentben, hogy te milyen AI alkalmazást készítenél, ha nem kéne hozzá programozni. Arra is kíváncsiak vagyunk, szerinted mire lehet ezt a technológiát a legjobban használni? Oktatás? Ügyfélszolgálat? Vagy valami egészen más? Ne hagyd ki, mert a legjobb ötleteket lehet, hogy egy külön videóban is feldolgozzuk.